De én vagyok Timothy és Salamé. Tölöngélek, de nem vagyok annyira vicces. Honnan jött ez a livrak? Vágod, annyira vicces. Köszönöm, hogy meg vagyok. Átestem a Covidon, doktor. Na de akkor hogy hívnak? Úgy, ahogy mindenkit mobilon. Honnan a név? Mondd már meg, hogy honnan a név? Nyomjad! Nem vagyok tabuk éroda. Én meg polgárnő.